világrekordtartalom a túltóknak, a vízilabdásoknak, mindenkinek, aki mostanában bármilyen Magyarországon. Hungária! Ria! Ria! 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 Hungária! Szép volt fiú! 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 Sör vagy bármi. Semmi gond, srácok, semmi gond. Figyelj, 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 mindenki a kezeket, srácok, mindenki a kezeket az egész szektorba! Kezeket, mindenki a kezeket! Szerint a kezeket! Betartó mindenki, gyerünk be! Az első forduló előtt egy ünnepélyes esztrúgásra is sor kerül. Vajda Kristóf Flórián a 19. születésnapjának tartására. Hajrá Ferencváros! Hajrá Ferencváros! Hajrá Ferencváros! Hajrá